Hadifogoly magyarok a nagy háborúban címmel nyílt nemzetközi multimédiás kiállítás a Budapesti Történeti Múzeumban december 21-én. A kiállítás rendezője, megálmodója, egyik társ alkotója, Margitay Gábor a vendégünk. Szia Gábor! Köszönöm a nézőket! Korábbi munkáit kapcsán mi már találkoztunk, ugye minden fél évvel foglalkozol és kutatod főleg a had történetet, illetve azt, hogy milyen embercsoportok, milyen foglyok, ki hova kerültek, kivel mi történt. Ez egy nagyon komplex kiállítás, hogy most a hadifogoly témából a Történeti Múzeumban látható. Így van, hát szomorú elmondani, de 100 év alatt nem sikerült Magyarországon létrehozni egy olyan kiállítást, amelyik a háborús hadifogoly magyarok sorsával foglalkozna. Részt kiállítások természetesen voltak, hiszen már a két háború között ennek azért nagy kultusza volt, de tudjuk, hogy 1945 után nem csak a hadifogoly kérdés, hanem az első világháború történeti földolgozásának a kérdése is lekerült a napirendről. Mi azt szerettük volna most Major Anitával, a kiállítás társalkotójával elérni, hogy arra hívjuk fel a látogatók figyelmét, hogy szinte nincs olyan magyar család, amelyik ne lenne érintve a mai napig a hadifogói kérdésben, az első világháború hadifogói kérdésében, lett légyen az olaszországi, oroszországi, vagy akár afganisztáni, perzsiai és a világ egyéb extrém helyén előforduló hadifogságról szó. Hogy jött neked ez a téma? Gondolom, nekem egy nagy rácsodálkozás, az én sem gondolnám, de lehet, hogy én is érintett vagyok személy szerint ebben az egész témakörben. Neked hogy jött ez a rácsodálkozás, hogy ezt kutasd és ilyen részletességgel feldolgozd dokumentumfilmben, könyvben, kiállítással? Ez nekünk egy nagy rácsodálkozás volt Anitával, Szardinián ért bennünket sokszerűen az, hogy Szardinia egy kis mellékszigetén, Szamár szigeten előfordult egy táborrendszer, egy első világháborús táborrendszer, ahol több ezer magyar katona sínylődött, és nagyon sokan meg is haltak ott. De még nagyobb rácsodálkozás az volt, amikor nyomozni kezdtük, hogy az ő sorsuk hogy alakult, tehát a Balkánon végigterelt halálmar során hányan vesztek oda és hányan tűntek el. Ez a történet hívta fel a figyelmünket arra, hogy egyrészt abszolút nincsen feldolgozva, és másfelől pedig a köztudatból, a történeti tudatból teljes mértékben kiveszett. Vannak családok, amelyek természetesen dédelgetve őrzik ezeket a dokumentumokat, de a magyar társadalom nem tud arról, nem tud a szenvedéstörténetekről, és nem tudja azt, hogy a 20. századot mennyire meghatározta az első világháborús hadifogság, és hogy ha szoros kapcsolatot nem teremthetünk is a II. Világháború haláltábor rendszereivel, vagy a gulággal, de igenis ott kísérletezték ki azokat az alapokat, amelyek később alapul szolgáltak ezekhez a táborokhoz. Akkor valószínűleg innen származik az, azt hiszem valamelyik interjú, veled készült interjúban olvastam azt, hogy a 20. század az a táborok. Évszázada, így van. Ez egy könyv címe, és valóban, tehát a 20. század elejétől, a búrháborúktól kezdve gyakorlatilag nem tudjuk befejezni ezt a történetet, és valóban a 20. század a táborok története volt, a fogvatartása, az identitás megfosztásai, emberek tömeges elpusztítása. Ez egy nagyon szomorú történet, de ugyanakkor vannak benne derűsebb momentumok is, és a mi kiállításunknak az a célja, hogy 18 emberi sorson keresztül mutassunk. Most láttunk részleteket a egyik általatok készített. Ezek a képek a magyarországi hadifogolytáborokról készültek, mégpedig a Vas megyei Ostfi asszonyfa táboráról. Nagyon kevesen tudják azt is, hogy az Osztrák-Magyar Monarchia legnagyobb táborai itt voltak Magyarországon. Ostfi asszonyfán például összesen 150 ezer ellenséges hadifogoly katona raboskodott, egy időben 50-60 ezeren voltak, és sajnos ott is nagyon sokan meghaltak. Tehát tényleg nem... egyébként, hogy velük mi lettek? Ekkora embertömeg volt itt hadifogságban Magyarországon, és nem tudnak csak úgy eltűnni. Hát egy részük ugye sajnos a hadifogoly temetőkben tűnt el, nagyon sokan, Ostfi asszonyfán 10 000-nél több ember tűnt el. Sokan hazakerültek, de olyanokkal is találkoztunk a mai napig, például Tatabányán egy sírköves úrral, akinek olasz nagypapája volt, aki kararai márvány kőműves volt, vagy kőmester, kőfaragómester, és hadifogsága után letelepedett Magyarországon, és itt alapított családot. Tehát ilyenek is vannak, fordítva is vannak. Oroszországban tömegével ragadtak magyar hadifoglyok a háború után. Egy részüket a 30-as évek sztálini tisztogatásai során gulágba zárták és pusztították el, mint gyanús idegeneket, másrészük pedig beházasodott orosz családokba, és a mai napig például Kazaksztán területén találtunk olyan Dél-Kazaksztánban, ahol magyar családnevek vannak, magyar nevek, magyarul már nem tudnak, de tudják, hogy első világháborús hadifogoly volt mondjuk a nagypapa. Picit visszakanyarodva konkrétan a kiállításhoz, néhány szóban meséld ezt el, kérlek, az előbb említetted, hogy néhány konkrét hadifogoly sorsokon keresztül mutatja be a kiállítása a magyarok helyzetét a hadifogoly táborokban, vagy ezek fiktív egyének,
akik arra szolgálnak, hogy bemutassátok nem a történetet. Nem emblémák, hanem nagyon is konkrét emberek, egyszerű földműves emberektől, Gyóni Gézán, a hadiköltő Gyóni Gézán át, Nagy Imréig az 1956-os forradalom miniszterelnökéig, vagy Rákosi Mátyásig. Ezek a sorsok, mondjuk így, hogy Gellert kaptak a hadifogságban, Nagy Imre bolsevizálódása, Rákosi Mátyása is ott következett be, ezt jól tudjuk, hogy a szibériai hadifogságnak volt az alapja, de ugye itt aztán el is váltak a sorsok, hiszen Nagy Imre szembefordult a saját sorsával, Rákosi Mátyás meg élete végéig Sztálin legjobb tanítványa maradt, de beszélhetünk Csepinszki Béláról, egy romániai hadifogójról, aki a karikatúráival tudott túlélni, vagy Szász István festőművészről, aki a halálmal során a teste köré csavarta a festményet, és így mentették meg egymást őt a fagyhaláltól, ő pedig a festményeket a pusztulástól. Tehát nagyon érdekes sorsok ezek. Ugyanakkor a kiállításnak célja, hogy végigvezessük a látogatókat a hadifogság egyes stádiumain, tehát a fogságbeesőstől kezdve, amikor nagyon sok háborús bűn történt mind a két oldalon, hiszen tudjuk, hogy hadifoglyokat mészároltak le, vagy kémkedés gyanújával lógattak föl a fákra, de a táborok mindennapjai, a művészeti élet is benne van, a színházi élet, a hazatérés keservei, és a 20. század folyományai, amelyek kifejezetten a táborrendszerekből következtek. Fú, tényleg nagyon tömény és igazi komplex multimédiás kiállításra számíthatunk. 28-án, január 28-ig lehet még megtekinteni a történeti múzeumban. Így van, és jövő szerdán egy szabad egyetemi előadást tartok, ekkor ingyenesen is meglátogatható 17 órakor a Budapesti Történeti Múzeumban, mindenkit szeretettel várom. Vándorkiállítást viszitek majd tovább, azt, hogy hová, az pedig a Külső Magyarok honlapján gondolom. Így van, követni lehet. Követni. Köszönjük szépen, hogy eljöttél. Köszönöm szépen én is.